Megtartotta idei bemutatóját a Komáromi Vidámiparista Színjátszó Társulat. A Hamlet variációkat Kispéntek József állította színpadra, a szövegkönyv alapját az eredeti Shakespeare mű Tom Stoppard által lerövidített változata és az Arany Jánosi Hamlet fordítás passzusai képezték. Fiatalos, humoros, helyenként az eredeti drámát kicsit parodizáló előadás született, amelyet a társulat rendhagyó irodalomórák keretében szeretne sok-sok alkalommal előadni. Tövirőhegyire elemeznünk kellett a Hamletet, és azt is be kell vallanunk, hogy azok a nézők, akiknek halvány fogalmuk nincs arról, hogy miről szól a Hamlet, azoknak elég nehéz követni a cselekményt. Tehát egy minimális cselekményismeret vagy drámaismeret szükséges hozzá, hogy ezt össze tudják rakni magukban. De arra gondoltunk, hogy akik nem, azoknak meg a poénok szóljanak benne. A jelenleg 12 tagot számláló csoport az ipari iskola elsőseiből és harmadikosaiból áll. Zömüknek nincs színpadi tapasztalatuk, ám nagyon élvezték a játékot. A Hamlet variációk 3 részből áll, 3-szor játsszák el a történetet. Először 25 percben, majd 10 percben, és a végén csupán néhány percben. Ez egy nagyon lerövidített verziója, az alaptörténet, a lényeg van benne, és tényleg tömören az egész, viszont nagyon sok dolog van benne. Tehát, hogyha nem figyel oda az ember, azért valami kimaradnak, és ez egy első rész, utána van egy második részünk, ami egy még rövidebb, és végül befejezzük egy harmadikkal, ami pedig tényleg csak a leglényegesebb mondatokból állnak. A történéseket maga az író, azaz Shakespeare tartja mozgásban narrátorként. Mesélek a közönségnek, és egyben igazgatom a színészeket is, hogy mi szerint jöjjenek elő. Én eleve szeretem Shakespeare művészetét, és nagyon élvezem ezt az egész színjátszó csoportot, így a Shakespeare szerepe nekem külön élmény. William Shakespeare munkássága érettségi tétel. Középkori világa, darabjainak nyelvezete azonban nagyon távol áll a mai fiataloktól. A víztársak előadásának egyik legfontosabb célja, hogy érthető, könnyen emészthető módon tárják a közönség elé a dán herceg tragikus történetét, és felkeltsék a fiatalok érdeklődését az Erzsébet-kori drámaíró darabjai iránt. És vendégeink, különféle televíziók képviselői, mindenkit szeretettel köszöntök a mostani előadásunkban. Röviden kezdjük, egy tanítási óra, 45 perc az előadás. Arról van szó, hogy Shakespeare Hamletjéből csinálnak egy 45 perces rövidített változatot. Aki olvasta vagy ismeri valamilyen szintű tananyag és érettségi tétel a Hamlet, úgyhogy azért ismerni kéne majd a sztorit, és ráadásul elsőben tanultátok, úgyhogy szerintem elvileg mindenkinek ismernie kéne. Mi még olyan húzást csináltunk, hogy beletettük magát Shakespeare-t is, ő irányítja az egész cselekményt, hiszen ő írta a úgyhogy ne zavarjon még senkit, egy ilyen kikiáltószerű figura bejön, és azt mondja, hogy hány jelenet következik, ő maga Shakespeare. Majd nem is hangzik az előadásban, ha valakinek ez bezavarna. Olyan előadás, hogy nagyon rövid idő alatt nagyon sok mindent próbálunk elmesélni azoknak, akik figyelnek. És ez alatt a rövid idő alatt, hogyha nem figyeltek, akkor elúszik a cselekmény. Jó? Köszönöm szépen mindenkinek, jó szórakozást kívánok, kezdjünk. Jó napot kívánok! A Hamlet című előadást elnézést, egy kis műszakiba történt. Addig is egy kis zenét alá.
Angliában. Lenni, vagy nem lenni? Az itt a kérdés. Több dolgok vannak e földön, és eger nincsen bölcselletek álmodni képes. Van egy istenség, aki végzetül formálja, bárhol is faragtul ki. Bár ez őrültség, de van benne ez. Kegyes szándék, kegyetlenséggel. Tartsd úgy, mintha természetünkkel lenne. Tekintet, melyben több a bánat, mint a harag. Maradság! A hölgy, mintha nagyon is tudna hozni. A macska nyár, és megvész az el. Első jelenet, a kastély másodikán. Szél és vihar. Viharkus! Két őrszem! Két őrszem! Két őrszem! Bernardo, én vannék, és Francis. Ki az? Nem úgy, palájták. Sokáig éljen a király! Te meg menj az ágyba. Felmentését, köszönetem. Hát ez az izé. Megjelent az éjjel? Csendeség, nézd, ott jön már megint. Alakra. Éppen a meghalt király. Az égre kényszerített, beszélj. Itt van. Ott van. Elment. De így, a reggelöltre bíborán. Ott járkál, dombkarmatján, keletre. Közöljük mindazt, amit láttunk az éjjel. Az ifjú Hamlettel. Igen, közöljük. Így. Itt kezdted. Második el. Drónterem a kastélyban. Mikor Claudius és Gertrude belépnek, harson a harsan. Bár Hamlet, édes testvérünk halála emléke még friss, ám nővérünket egykor most királynénk nőre véd. De most Hamlet, jól James fia, Több mint rokonság, s nem éppen rokonszem. Claudius és Gertrude elmennek. Ó, hogy nem olvad, nem rígus, enyész harmaddá, egy nagyon-nagyon merő hús. Megérni ezt, ki élt volt atyámért. Gyanúság, azt a jelenet! Nagybátyámmal, atyám öccsével egybekelt. Torna maradt idegsültből kiállni mászlóztak. Horáció siet be! Uram, a múlt éjjel láttam ki, a király atyára. A téren öröködik. Ez nagyon különös. Páncélban van, ábrázatán inkább hú, mint harag. Atyám átnék a fegyverek. Gonosz, rúdcsek azoknak. Pár év óta már. Mindketten kimennek a parapet mögé.
Libanonnak minden angyali. Rohadt az államképen valami, vezek szegény szellem. Én utálom szeretem, mozdulj meg, Erőszakos! amely Nagybátyám, ó, az én proféta lelkem! Úgy látom, ildomos lesz ezentúl furcsa álcát töltenem. Kizökkent az égből, ó, kárhozat, hogy én születtem helyre tolnia. Hamlet elment. Bocsánat. Negyedik jelenet. Egy másik szoba a kastélyban. Harsonasztó vagy Flóta és Hármazene. Pedig Polonius. Rögves utána Ophélia fut fel. Elbenő szemmel ülök a fényben, rózsafa ugrik át a sövényen, ugrik a fény is, gyűlik a felleg sorra, a villás már feleselget. Nos, Ophélia, mi a gond? Amint szobámban varrok az elég, Lord Hamlet, a mellénye tárva nyitva, csupasz fővel, sápadtan, mint az ünge, térbacogva, a tekintete oly szánalomra méltó, egyenes csak elémbe áll. Őrült. A szerelmét. Megtaláltam Hamlet őrültségének alapos okát. Megtaláltam! S már feleselget Hamlet jön! a Amint Ophélia magasban, kíván! a magasban dörgedelem van, dörgedelem van, dörgedelemmel, s kék jeler van. Mi az, amit olvas, fölséges úr? Szó. Őrült beszéd. De van benne rendszer. Én csak földszéllel vagyok bolond, de ha délről fú, én is megismerem a sorban a délről. A színészek jöttek, fölséges úr. Ki meg? Nem. Látunk egy darabot volna. Hallottam én, hogy gonosz nevű színházban a csupán költött darab úgy meghatott lelkéig, hogy legottan önként feladta a bűnös tetteit. Most, e színészek által, atyám megöléséhez hasonlót játszott nagybátyámnak. Lesen minden mondását. S ha csak rezzen is, tudom, hogy mit tegyek. Törvesztek, hol a király bűnös, fenn. Lenni